Ajjaj, hát ezen most hogy jutunk át? Elakadtál? Igen, András, sajnos el. Van egy akadály a kamionom előtt. Na igen, egy kamion már elég nagy, de sokféle akadály gördülhet elé az útján. Tényleg? Milyen akadályok? Várj, megmutatom. Tervezzünk egy másik útvonalat. Itt például te melyik irányba mennél? Várj csak, mindjárt tervezek egy útvonalat mondjuk Google Maps-en. Nem tűnik olyan bonyolultnak. Nem rossz ötlet, de a Google Maps vagy a Waze csak a szabadidős közlekedéshez jó. Viszont a teherautósofőröknek speciális útvonaltervezésre van szükségük. Olyanra, ami figyelembe veszi például a jármű súlyát, magasságát, rakományát és egyéb közúti korlátozásokat. Emellett fontosak a pihenőidők, az elektromos töltési lehetőségek, szállítási határidők és a pontos útvonalinformációk. Szállítási határidő? Júj, el ne késsek! Már indulnom is kell. Most meg hova lett? De hogyan tudnád meg, hogy a sofőred éppen hol van? Nem tudom, gondolom megpróbálnám felhívni. És mi van, ha éppen ebédel, pihenőn van, vagy valami ilyesmi? Hát azt nem tudhatom. Pedig tudhatod. A sofőrök pontosan előre tudják, hogy mikor állnak meg hol, és mennyi ideig pihennek. Tényleg? Persze, sőt, például azt is, hogy mikor, hol és mennyit költenek. Szendvicsre? Például, de emellett még ott van az elektronikus útdíjfizetés, üzemanyagfizetés, meg az adminisztrációs költségek is. Ezeket mind-mind aprólékosan vezetni kell. Fú, ez rettentően bonyolultnak hangzik. Bizony, és akkor még csak egyetlen kamionról beszélünk. Mi van akkor, ha egyszerre több, vagy akár több 100 kamionnal kell ugyanezt megcsinálni? Ajjaj, hát ez már teljes káosz. Ki tudhat erre megoldást? Gyere, kérdezzük meg Marcit. Szia, Marci! Hú, te meg mit csinálsz? Szia, Rubi! Éppen az Eurovag rendszerén dolgozom. Akkor ezzel irányítod az összes kamiont a világon? Nem, az Eurovag Office igazából egy európai digitális platform teherfuvarozó cégek számára. Sok eszközt nyújtunk sofőröknek, szállítmányozó cégeknek és partnereiknek. Eszközöket például? Messziről irányítjátok a kamionok kormányát? Hát azt éppen nem, de az Eurovag Office rendszere nagyon sok olyan dolgot foglal össze egyetlen digitális felületen, amit eddig csak nehézkesen lehetett összeszervezni. Segít az útvonaltervezésben, az adminisztráció területén, észszerűsíti a szállítócég belső folyamatait is, meg segít megfelelni a szabályozásoknak is. Például, hogy mennyit vezetett a sofőr, vagy pihente eleget. Arról nem is beszélve, hogy a fuvarozó cégek csökkenteni tudják a szállítás költségeit is. Ezek azok a költségek, amiket András is mondott. Mi is volt? Szendvics? Bizony, a navigáció mellett többek között figyelemmel kell kísérni az üzemanyagköltségeket, útdíjköltségeket és az ehhez kapcsolódó számlákat és adókat is. És ezt mind bele kell kalkulálni az útvonalba. Még a szendvicset is akár. De ezeket meg honnan tudjátok így előre? A rendszer folyamatosan akár mobil alkalmazással, akár számítógéppel, valós idejű információk által rálátást ad az összes szállítmányra. Ezzel egyrészt fuvar közben is lehet optimalizálni a menetet, másrészt a kinyert adatokból a későbbi útvonaltervezés is könnyebben megy. Így a rendszer a környezetvédelemben is segít. A környezetvédelemben? És azt mégis hogyan? Gondolj csak bele, a kinyert forgalmi és flottadatokból úgy tudjuk megtervezni az útvonalat, hogy a kamionok a lehető legkevesebbet befögjenek rakomány nélkül az útvonalon. A rendszer alacsony szén-dioxid kibocsátású üzemanyagokat és elektromos töltési lehetőségeket is nyújt. Meg aztán, mivel a szén-dioxid kibocsátást is rögzíti, ezért folyamatosan követhető és tervezhető lesz, hogy ez az érték minél alacsonyabb legyen. Vagyis, hogy minél kevesebb füstöt hagyjon a kamion, amerre jár. Hú, hogy tudsz te ennyi mindent észben tartani? Szerencsére ezt nem nekem kell észben tartani. Ezt igazából a rendszert használó fuvartervezők feladata, akik a valóságban tervezik a kamionok útvonalát és a szállítmányozást. Én a rendszeren dolgozom, mint a telematikai termékcsoport vezetője. Az mit jelent? Ez azt jelenti, hogy figyeljük és gyűjtjük a rendszeren keresztül érkező adatokat arról, hogy használják a rendszerünket. Ezek alapján új funkciókat próbálunk ki, és együtt dolgozunk a grafikusokkal, fejlesztőkkel, értékesítőkkel, ügyfelekkel,
hogy a gyakorlatban is minden gördülékenyen működjön. Hú, ez állati izgalmasnak hangzik. És ilyenkor minden felhasználóval megbeszélitek ezeket? Bizony, közvetlen kapcsolatban vagyunk a felhasználóinkkal a fuvarozás minden területén. Ez egy olyan fejlesztési környezet, ahol gyors visszajelzések alapján folyamatosan fejlesztjük a terméket. Olyan összetett problémákra keresünk és találunk valós megoldásokat, amik tényleg mérhető hatással vannak az ügyfeleink mindennapjaira. Az pedig még jobb, hogy mindeközben tudjuk, hogy ezzel a munkával igazából szó szerint magának, közúti fuvarozásnak a jövőjén dolgozhatunk. Én is nagyon szívesen foglalkoznék ezzel. De mit kell tudnom ahhoz, hogy ezzel foglalkozhassak? Hát egy egyetemi végzettség azért erősen ajánlott. De jó, ha képben vagy olyan új technológiákkal is, mint mondjuk az AI. Mivel pedig általában rengeteg valós adattal és adatból dolgozunk, nem árt, ha szeretsz sok-sok ilyen pici részinformációkból következtetéseket levonni. Persze sok mindent meg lehet tanulni munka közben, de érdemes folyamatosan fejleszteni magad. Akár online tanfolyamokkal, akár szakmai tréningekkel. A legfontosabb viszont az, hogy mindig nyitott legyél az új technológiákra, és próbáld érteni, hogy ezen új eszközök által hogyan tudod még hatékonyabbá tenni a fuvarozást. Hát így, hogy már értem, mennyire összetett is ez az egész rendszer. Az én kamionom útvonalát is már biztos, hogy sokkal alaposabban fogom tudni kitalálni. Szerintem az én kamionomba is beépítettem a rendszert, és utána dolgozom a fejlesztésén. Remek ötlet. Hát akkor indulás!